Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, mit fog tenni? Az első kérdés úgy hangzik, hogy mi az ő gondolata, mi az ő terve, megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Ez a könyv jelentheti az ő tudását, vagy egy továbbképzést. És itt a csillagok utalhatnak egy spirituális területre. Amit a könyv még jelenthet, az ő zárkózottsága, de megvan a bizalom, mert érzi azt, tudja azt, hogy minden úgy lesz, ahogy a csillagokban ez meg van írva. A megfelelő időben, a megfelelő helyen lenni. Úgy, ahogy ez a csillagokban meg van írva. És belepillantunk most az ő érzelmi világába. Tulajdonképpen nem érzi túl jól magát, hiszen itt megjelenik a ravasz róka, és az jelentheti a negatív érzelmeket, a félelmeket, vagy a bizonytalanságokat. De lehet a környezetében egy hamis személy, sőt, az is előfordulhat, hogy ez a hamis személy eltitkol előle valamit. Erre is utalhat a könyv. De ő erre rájött. Ő tudja, ő érzi ezt. Döntéseket fog hozni, hiszen elérkezik az élet útján ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkozik azon, hogyan tovább, milyen irányba. Ez a kereszt és a ravasz róka jelentheti azt is, hogy eddig rossz úton volt. És erről nem beszél, hiszen zárkózott, de lesz változás, lesz egy új irány. A harmadik kérdés pedig, hogy mit fog tenni. Itt lesznek változások, hiszen a gólyák utalnak a változásokra, és itt van a szerencse. Lesz egy új irány, itt is látható a szerencse, egy szerencsés fordulat. Ez eltarthat ugyan áprilisig, hiszen a négy levelű lóhere szimbolizálja az április hónapot, de az, hogy változás lesz, ezt ő már most tervezi. Mivel itt megjelenik a könyv és jelentheti az zárkózottságot, lehet, hogy még nem beszél ezekről a döntésekről. Mi fűz össze benneteket? Itt van a kulcs, jelenti a biztonság érzetét. Ő ezzel a kulcssal lezár valamit. Például a rossz utakat, vagy a félelmeket, vagy egy hamis kapcsolatot. Itt lesz a változás, sőt, a gólyák jelenthetnek költözködést is, és akkor a kulcs jelenti a kulcsot a lakáshoz, vagy a házhoz. Amit a kulcs még jelent, azon kívül, hogy ő lezár valamit, a magabiztonságot és a lehetőségeket, hiszen ezzel a kulccsal kinyílik egy új ajtó. Lesz egy új irány, lesznek változások, új lehetőségek. És ez volt a három kérdőjeles jóslás. Én nagyon örülnék annak, ha kommentárnátok a videót, vagy kapnék lájket. Köszönöm szépen, és én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!